Sziasztok, Joanny vagyok, üdvözöllek a csatornámon, és a mai videóban a Drakulás sorozatunkat fogom folytatni. Megtaláltam a kiegészítőket, a custom contenteket, úgyhogy nincsen semmi probléma, működik úgy, ahogy kell, itt vannak a ruhák, a hajak, szerencsére megvan, mert azt írtátok, hogy enélkül azért nem lenne az igazi, úgyhogy megkerestem, és szerencsére nem kitöröltem, csak átraktam valahova. Én úgy emlékeztem, hogy kitöröltem, mert annyira pipa voltam rá, hogy lefagyott valamiért a játék, hogy kitöröltem, de nem töröltem ki, csak átraktam. Szerencsére mindegyik megvan, és hát jelenleg az volt, hogy June nagyon éhes volt, úgyhogy áthívtam a lányokat, ugye, akikből iszogattunk, és most éppen Mikóból iszik, Mikó fog átváltozni vámpírá, őt harapta meg Dracula, úgyhogy ő fog átváltozni, és ugye az élet céljához még az kell, hogy legyen kettő vámpír, akit ki tud képezni, az egyik akkor lehetne Mikó, és akkor a másik pedig Babes, mert Babes-et is megharapta pusztán szeretetből, mert azt hiszem, hogy elkezdtek összejönni egymással, igaz? Ha jól gondolom, vagy valami volt kettőjük között. Hát még csak annyi se, de ti azt írtátok, hogy ők ketten jöjjenek össze, úgyhogy akkor ezt megpróbáljuk megoldani. És a másik dolog, amit még el szeretném nektek mondani, hogy ugye most se készítettem ilyen történetes Sims-et, amihez viszont módokat használok, amik most emiatt aktiválódtak a játékban. Ez most azt jelenti, hogy van kettő mód. Az egyik a Wicked mód, a másik pedig a Pose Player, amik benn vannak a játékban. Mind a kettőt szoktam használni ezekhez a sztorikhoz. Semmilyen 18 pluszos tartalom nincs ebben a Wicked Sims-es dologban. Van, inkább csak beállításokra szoktam használni. Nem töltöttem le ilyen dolgokat, ami nem ide való, úgyhogy nem fogunk valószínűleg olyan dolgot látni, és ha látunk is, akkor is valószínűleg ki fogom törölni, de mondom, nincs benne olyan, ami 18 pluszos lenne, viszont ez elvileg ugye arra van. Gyakorlatilag én arra használom, hogy beállítsak olyan dolgokat, ami amúgy nem érhető el a játékban, úgyhogy ez most benne van, ami azt jelenti, az egyetlen dolog, amit jelent, hogy egyrészt látni fogjátok mindig, amikor valakire rákattintok, hogy ott van, másrészt meg látni fogjátok, hogy periódon vannak néha a szimek, ami azt jelenti, hogy menzeszük van. Nem játszottam még ezzel a móddal így, mert ugye én csak a jelenetekhez használtam, és ott nem játszok velük konkrétan, tehát fogalmam sincs, hogy ez mit jelent, de most akkor legalább megnézzük. Ha valakit zavar, akkor sajnálom, de nem tudom kivenni a játékból, mert ezek be vannak telepítve a játékba, és amikor aktiválom a módokat, mert pedig ehhez a játékmódhoz most aktiváltam, akkor ezek így látszódnak, de mondom, ne aggódjatok, semmi olyan nem lesz a játékban, ami miatt ne tudnátok nézni, úgyhogy ez az egy dolog, hogy menzeszük van, de azt hiszem, hogy ez teljesen belefér, úgyhogy nézzük is, és hát akkor próbáljuk meg azt, hogy megvárjuk, amíg Mikó átalakul, illetve Drakulának megcsinálni a randiát Babes-el, most már akkor össze kéne őket hozni. Drakula elkezdhetne olvasni egy könyvet, ki is adtam neki, hogy olvassa a könyvet, ugyanis neki még az is kéne, hogy mester vámpír legyen, és még nagyon messze van ettől, úgyhogy érdemes egy picit tanulgatnia. Valami itt elromlott, de ha jól emlékszem, nagyon sok pénzünk van, úgyhogy nem szoktunk ilyenekre költeni, hogy valaki megjavítsa. June akkor megiszogatta Mikót, aki amúgy át fog változni vámpírra, mert ugye őt is megharapta Dracula, és az kéne, hogy összebarátkoznak Draculával, Mikó és Dracula, hogy a következő élet célját tudja majd vele teljesíteni, mert itt a következő az lesz, hogy őt barátnak kell lenni azokkal, akiket átalakított. Most ehhez képest Oli sajnos meghalt, mielőtt még barátok tudnánk lenni, úgyhogy nagyon várjuk, hogy Oli vissza... Ó, oh, csak nem! Steve itt van velünk, de Oli még nincs. Olit várjuk vissza, és ha visszajönne, esetleg még hozzá is adnám a háztartáshoz, annyira várjuk vissza. Megpróbálnánk valahogy visszaéleszteni, nem tudom, hogy hogy lehet, de akár megpróbálhatnánk. Viszont ezt a kávét is, mert az olyan jól néz neki, hogyha olvasnál, és közben innád a kávét. Csak úgy lehetséges, vagy nem? Ez meghaladja a képességeket? Amúgy nem tudom, régebben a Sims-ben ugye volt ilyen, ez egy nagy újdonság volt annak idején, hogy meg lehetett mondani a Sims-eknek, hogy egyszerre két dolgot csináljanak, és valószínűleg most is lehetséges, de valahogy most nem jön úgy össze, mint akkor. Valamit ezzel egy kicsit elsusmákolt a Sims.
látjátok, most nem tudja egyszerre inni a kávét és egyszerre könyvet olvasni, pedig én úgy emlékszem, hogy ez is menne neki elvileg. Valamiért mégsem. Úgyhogy valamit el van susmákolva ezzel kapcsolatban, de mindegy. Na, hogyan állsz ezzel a vámpír jártassággal? 4 pontot kapott, szerintem, mert 20 pontja volt. Úgyhogy az is lehet, hogy egyenlőrébb van most már. Bizony, mert ugye ideig jutottunk, és hopsz, most már itt van a Sun Resistance, amire én tartogattam már itt a pontokat, hogy végre ellenálló legyen a nap ellen, mert ez a legnagyobb dolog, ami a legrosszabb, ami történhet vele, és akkor nézzük csak, hogy mi legyen az, amit kiváltsunk neki. Hát akkor legyen az, hogy nem tud enni mostantól emberkaját, azt hiszem, hogy az nem olyan nagy ár, illetve legyen az, hogy csak koporsóban tud aludni, ugyanis neki úgyis koporsója van, tehát ez semmit nem fog változtatni, ez a kettő teljesen jó gyengeség lesz számára. Cserébe viszont most már napálló lett Dracula, úgyhogy ő most már halhatatlan, és most már szinte semmi nem tudja őt megölni. Ennek nagyon örülök, Draculát legalább nem fogjuk elveszíteni, ez már biztos. June-t annál inkább el tudnánk veszíteni, úgyhogy June, legyen szíves és csinálj egy kis meditációt. Vagyis vámpír meditációt, igen. Bibs amúgy épp változás közben van. Neki át kéne lassan változni a vámpírra. Jelenleg még nem lenne akaródzik neki. Hát nem tudom, hogy pontosan mikor kezdődik az átváltozása, az ilyen kérdőjeles mindig. Viszont azt tudom, hogy eléggé elhízott. Mikor csináltam az átalakítást, akkor vettem észre, hogy rettenetesen elhízom. Úgyhogy most elküldöm egy kicsit futni. Lehet, hogy amúgy nem tudom, hogy van-e futógépünk, de ha van, akkor lehet, hogy azt még kéne neki venni. Most egyelőre itt van mind a 4 szem, akiket eddig is bezártam, ugyanis szükségünk van a vérükre, mert azt mondtam nektek, hogy nem szeretném azt, hogy a plazma pakkokat használják, hanem mindig azt szeretném, hogy valakiből igyanak. Úgyhogy kénytelen voltam visszahívni ide az emberkéket, mert ez a legegyszerűbb jelenleg, és a leggyorsabb. Úgyhogy olyankor csak ki kell nyitnom a klubot, és akkor már itt is vannak. Na, lássuk! Nagyon-nagyon rosszul van, de még mindig nem akar átváltozni vámpírre. Komolyan mondom, attól félek a legjobban, hogy átváltozik vámpírre, akkor ugye lesz egy ilyen vámpír formája, amit megint csak át kell alakítani. Ha, csak nehogy valami nagyon ronda legyen, aztán, vagy nem tudom, aztán nagyon sokat kelljen vele szórakoznom, mert ugye, hogyha nem állítom be a csaláskódot, akkor nem is lehet olyan jól átalakítani, úgyhogy lehet, hogy eleve csaláskóddal kéne átalakítani. Cassidy feljött aludni. June, hova megy? June elmegy kosarazni. Hát mondjuk az is jó. June nem volt azt hiszem elhízva, csak Cassidy volt nagyon, meg Babes. Ők ketten nagyon-nagyon durván el voltak hízva. Nem tudom, hogy ez minek köszönhető, de akkor lehet, hogy őket le kéne fogyasztani. Meditáció? Nem fogyaszt? Lehet, hogy neki is kéne jönni egy kicsit gyakorolni. Hát ha. Mi a bajod? Túl sok koffeint ittál. Nagyszerű. Hát kell annyi koffeint inni. Amúgy jó izmosak is lettek nyilván azért, mert sokat fitnesseltek, vagy nem tudom, hogy mitől. Egyrészt nagyon izmosak lettek, másrészt meg nagyon elhíztak. Tehát ez a kettő hogy jött össze, az én nem tudom, de összejött, úgyhogy mindegy. Igen, ezt most inkább hagyjuk, arról most nem beszélünk. Mondom, nem fog ilyesmit tartani a játékban. Igen. June. Hova mentél? De June is olyan izmos, nem tudom, hogy mitől lett ilyen. Hiper-szuper izom pacsírta. Viszont Draculával össze kéne haverkodniuk. Jók már haverok. Akkor rendben van, akkor Draculának össze kéne haverkodnia. Mikóval, Dracula, hol vagy? Miért mutatja a lépcsőt? Ja, mert itt van. Jó. Gyere Mikóhoz. Gyere ide Mikóhoz. Vagy akár jöhetsz, mint denevér, és akkor még gyorsabb. Megnézzük, hogy Oli nincs-e ott véletlenül. Még mindig Steve van ott, Oli az nincs, sajnos. Babes még mindig fut, nagyon jó kedve van a sok futástól, de valami még mindig nem stimmel, nem tudja, hogy micsoda, nem tudja megfogalmazni.
Ó, nem kedvelik itt Drakulát. Nem kedvelik, azt kell, hogy mondjam. Nem is érdekeltek különben, mert belőletek úgyis csak iszik. Hanem Mikó érdekel. Szeretném, hogyha Mikóval jól belennénk. Ugye ez az egyik dolog, amit csinál ez a Wicked Sims, hogy feloldja a beszélgetéseket, és pontosan ezért kell nekem amúgy, mert ezzel egy különböző típusú beszélgetéseket tudok elérni anélkül, hogy fel kéne bármit oldani. Na jó, hogy picit beszélgessetek itt Mikóval, aztán, mint ha Mikó is ellene hízva, de azt nem tudom, hogy történt, ez biztos nem én voltam, nem is az észtübem. Beszélgessetek mindenféléről. Hát, ha összehaverkod. Ó, nézzétek, most már zöldben vannak. Nagyon éhes Drakula, mert megint. Valakiből kéne, hogy igyon. Jó, akkor... Yes! Pont most változik át Mikó! Hogy néz ki? Így fog kinézni, mint vámpírka, majom. Na gyere, Drakula, akkor tréningeld! Vampír... értem. Hello! Jace, veled bár amúgy is elég rossz viszonyban vagyunk, ne haragudj, de most nagyon éhes. Drakula, úgyhogy... Aj, miért kell mindig kijönni így? A többiekkel is össze fogok veszni. Jobban vagyok. Mikó, gyere! Most már tudunk tréningelni. Ha? Ó, Mikó! Mi a bajod? Gyere, beszéljük meg, Mikó. Mi a baj? Szóris, kacak! Ó, nincs jó, de miért? Mert mindenik megvan, amihez, amire szüksége van. Lehet, hogy ilyes? Nem, ez így nem jó, így nem fog menni. Küldjük haza Mikót. Küldjük haza, hát ha akkor jobb kedve lesz. Drakula, akkor rossz a hírneve. Ki hitte volna. Mikókám, hazamehetsz. Mit szólsz? Legyen az, hogy ezt bezárjuk, és ezt kinyitjuk. Tessék, Mikó, te hazamehetsz. Bezárjuk a klubot, és akkor elvileg Mikó haza fog ugye menni. Mikó már megy is. Lehet, hogy hazamegy. Babes nincs jól. Babes, benne pisi! Hol vagy? A WC előtt állsz, kérlek, ne pisibe, kérlek, menj a WC-re. Bébszem megint nagyon-nagyon éhes. Menjen akkor enni. Szegény nincsen túl jó állapotban most, mert ugye, hát lassan át fog változni. Hol a hűtő? Ott van. Nincs a hűtőben valami kaja? Nincs. Akkor vegyen ki valamit. Kis szendvicset. Hát, most már lassan át fog változni. Mikó nem ment még haza. Megnézzük, hogy most milyen a kedve. Esetleg jobb-e már. Nem, sajnos. Akkor Mikót engedjük haza. Menjen haza. Cassidynél van a klub. Mikó, te menj szépen haza. És akkor gyere vissza, amikor jobb kedved van, oké? Okay? Hazamész? Hazafele? Azaz, arra menjél. Azaz. Nagyszerű. Ez az. Szuper. Drakula és Babes még mindig nincsenek túl jó kapcsolatban, és szeretnék ezen változtatni. Lehetne, hogy egy... Mi? Hát mióta vesztetek össze? Én itt dolgozom azon, hogy ti jóban legyetek, aztán összevesztek. Kivehetnétek még egy picit felültni, ezért már most már Drakula bírja a napocskát. Hát akkor gyorsabban összehaverkodnátok. Mondjuk lehet, hogy most épp nem akar kimenni, mert eszik, Babes. Jó, akkor csak beszélgessetek. Mi van, nem jó az a szendvics? De fura. Vagy... Mindig kérdezitek, hogy ezt mivel csinálom a tabbi lentyűvel, csak megnyomom egyszerűen, és ennyi.
De amúgy gondolkoztam arról, hogy csinálok majd egy videót, amiben minden ilyen gomb kombinációt támadok, meg akkor elmagyarázom, hogy mire használnak a Wicked címszeres dolgot is. Meg a plusz play-et. Vannak bennük jó dolgok, amik miatt azért érdemes feltenni. Mármint, hogy amikor éppen ilyen PMS dolgot szeretnél csinálni. De ez például lesz benne a játékban. Na várjunk, én láttam valakit kimenni. Te hova mentél föl? Jó. Az a baj, hogy ezeknek a szimeknek nincs annyi eszük se, hogy ne öljék meg saját magukat, mint azt most már tapasztaltuk Olinál. És ez is most így kijön az esőbe. Szerencséje van, hogy épp nem süt a nap. Oli, még mindig nem jöttél vissza? Ezt egyszerűen nem is értem, pedig beállítottam az erős connectet, akkor miért nem jön vissza? Na mindegy. Lehet, hogy most már visszahívhatnánk Mikót, vagy... Yes! Na lássuk. A haja legalább megmaradt. Ó, nem is rossz! Nem is rossz! Lehet, hogy maradhat így, csak a ruháját változtatjuk meg. Na, akkor... Mi a baj? Éhes vagy? Lehet, nincs kirakva neki kaja. Na. Ja, nincs kajája. Gyorsan megtöltjük neki. Lehet, hogy mondjuk tettem volna egy adagolót. Tessék, drága. Adjunk neki egy utalomfa... Ja? Már megyen. Akkor ne, akkor hagyd békén. Akkor viszont menjünk és változtassuk meg a ruháját. Hol is van a tükör? Tükör. Ja, de tényleg akkor most hogy tudnám már tréningelni Dracula. Akkor várjunk egy picit, akkor előbb tréningeljünk és... Várjunk, az nem Oli volt? Ó, ne, én meg kiikszeltem, de nem, szerintem az nem Oli volt. Aj, hol van most itt szellem, hogy oda akart hozzá menni? Nézzük csak, lehet, hogy André volt. Egyikre se tudok rá kattintani. Mit csoda, Malőr? Na mindegy. Tanítsd egy picit Babes-et, aztán utána átalakítom a kinézetét. Training. Kell az a training. Meg aztán Mikóval is kell a training. Ez a szuper. Akkor most már még egy címet át kéne változtatnia. Akkor mégiscsak valakit át kell változtatnia. Akkor legyen az Cassidy, akit átváltoztat, mert ugye Cassidy már régóta itt van, és lehet, hogy ő is megérdemelni most már, hogy vámpír lehessen. Vagy adjunk hozzá valaki mást. Egy férfi címet. Hogy legyen valami párja Jungnak. Mondjuk, ha Oli visszajön, még akkor sem jó, mert akkor sem tudjuk vámpírán változtatni már pluszba még egyszer, szóval az nem jó. Nem tudom, lehetne tényleg akár egy másik párt készíteni Jungnak. Oké. Okay. Na, itt is vagyunk, és így néz ki, mint vámpír. És amúgy nem is rossz. Maradhat így. Szerintem teljesen oké is. Nem tudom, hogy nála mit állítottam. Ugyanolyanra beállítottam? Igen. Mondjuk a foga annyira nem tetszik, de... Most ezt így nem tudom átállítani, csak hogyha beírtam volna a csaláskódot, úgyhogy akkor maradjon így. És akkor ruháját visszaadjuk rá. Ez volt rajta. Ékszerek azok talán nem is voltak rajta. Viszont egy cipellője biztosan volt, ami... Ha emlékeim nem csalnak, akkor... Talán ez... Ja, várjunk, nem tudom rá kopizni. Copy sim to dark form. Most, hogyha ezt megnyomom, akkor ugyanaz lesz. Hát akkor még jobb, akkor lekopiztem, és akkor marad ugyanaz. Csak mondjuk a fogát érdemes lenne megváltoztatni. Az egyetlen, amit érdemes lett volna meghagyni vámpírosra. De ugye azt nem engedi, csak akkor, hogyha ha beírom a csaláskódot. Úgyhogy, hát akkor mindegy, egyelőre így marad. Nem tudom, nála megcsináltam a fogát?
Nem láttam a fogadat. Pont nem láttam. Már piroskodj már egy picit, na léci. Nyisd ki a szádat. Nem tudjuk meg. Nem akarja megmutatni, mindegy. Maximum majd máskor beállítom, mert most a csaláskodót ezt kint kell benyomni, és akkor utána elindítani. Na de akkor lebásoltam, és akkor ugyanúgy fog kinézni vámpírként is. Viszont most egyel több éhes vámpír száját kell megtöltenünk, ugyanis most már Babes is ugye vámpír, és most már ő is éhes. Hát nem lesz egyszerű, biztos. Nem lesz egyszerű. Örülnék neki, hogyha Mikó visszajönne. Hát, ha most már jó kedély állapotban van, és akkor Draculának végre teljesülne legalább ez az élet céljából, utána valakit muszáj lesz átalakítani, úgyhogy mindenképpen erre várom a válaszotokat, hogy átalakítsuk Cassidy-t, vagy pedig egy férfi szimet készítsek, aki majd June-nak a párja lesz, és akkor ő legyen az ötödik. Azt a kommentet fogom választani, amit a legtöbben lájkoltak, úgyhogy ha a ti véleményetek már ott van, akkor nem muszáj leírni még egyszer, csak belájkoljátok, és akkor tudni fogom, hogy ti arra gondoltatok. Persze leírhatjátok még egyszer is, ha szeretnétek, csak egyszerűbb szerintem belájkolni. Na, itt van Mikó, nézzük. Mi bajod van már megint? Értem. Az a baj, hogy most nem tudja mentorálni Mikót, mert most mentorálta Babes-et, és nem tudja egymás után a kettőt. Várni kell egy picit. Úgyhogy akkor picit várunk, hát ha, kutyusunk, hogy van? Kutyusunk pihízik itt lenne csajokkal. Dracula, viszont addig barátkozhatnál Mikóval, mert az is egy cél. Vagy Babes-e. Legyen inkább Babes, mert most itt jön. Menjetek el fel, ja, de nehogy menjetek fel, mert Babes az most már nem bírja. Mi van, Babes varázslatos módon lefogyott, hogy átváltozott vámpírrá? Amúgy tényleg én úgy nézem, igen. Jó fogyasztó módszer. Mi? Nem, már összevesztek. Ó, azért, mert Babes ideges. Aj, nem már, pedig éppen... Nem, akkor hagyjuk, akkor inkább ne is beszélgessetek, mert csak rosszabb lesz a helyzet, ha ideges vagy, gyere inkább. Hú, mitől lettél ideges? Áruld már el. Jaj, értem, budu pény, mert be van állítva a ház tulajdonságai közé. Ups. Ups! Azt én állítottam be, hoppá. Na mindegy. Akkor viszont legyen az, hogy Mikót megkeressük, mert valahol erre mászkál. Mikó! Megvan. És ide jövünk hozzá, és beszélgetünk vele egy picit, ezt a haverkodunk Mikóval, mert Mikóval is havernak kell lenni. Ugye az már az utolsó élet céljához kell, hogy Mikóval haverok lehessünk. Ugye megnézem, hogy engedi-e már újra a tréninget, nem? Aj, de kár, nem tudom, hogy pontosan mennyit kell várni. Most már nincsenek olyan rossz viszonyban. Nincsenek olyan rossz viszonyban, úgyhogy lehet, hogy hamarosan összehaverkodnak. Most már mikorról igazából lekerülhetne ez a fajta ruha? Mert nála most már nem indokolt, őt most már nem tudjuk megharabdálni. Meg tudom kérni, hogy költözzön be. Igen, amúgy ezen gondolkoztam, hogy beköltözzene, meg is kérdeztelek titeket. De lehet, hogy jobb lenne inkább egy férfi szemet beköltöztetni helyette. Mert ha így is meg tudom oldani... Ó, ne, akkor hagyjuk. Mindenkivel veszekszik ma. Mindenkivel veszekszik, most túl angyalian viselkedsz. Nem jó ez így. Az se jó, ha túl angyal vagy, az se rossz. Jó, ha rossz vagy. Semmi se jó. Menjél el inkább lezuhanyozni, vagy lefürdeni. Ott a fürdőkád, menjél szépen. Ki éhes? Cassidy-nek aludnia kéne rendesen, úgyhogy... Őt elküldöm aludni. Babes, ő éhes. Na Babes, akkor ki legyen az első, aki... Ti mit csináltok itt lent, lányok? Akkor a kupit csináltok ide, hogy ez valami hihetetlen. Mondjuk ő lehetne, mert ha már ő úgyis oda bement, akkor lehetne akár ő. Itt valamit el is rontottak. Kicseréljük. Csak azon az egy ajtón tud bejönni? Lehet, hogy neki nem adtam... Engedélyt a többire. Veszek vele, amúgy tud beszélgetni veszekedés nélkül, csak Draculával nem. Draculával nem tudom, hogy miért kell állandóan összeveszni. Draculával mindig össze kell vesznie.
Picit összebarátkoztak, arra gondoltam, hogy lehet, hogy akkor meg tudnánk kérni, és akkor nem kéne állandóan összeveszni mindenkivel. Be kell zárnom a klubot. És csak úgy tudom hozzáadni csoporthoz. És akkor meg tudom mondani, hogy menjenek ide együtt. Legalább valakik használják már azt a szobát. Ha már arra készítettem, hogy abban a szobában vesznek vért. De menjetek már oda. Be van zárva az ajtó? Sorry, azt elfelejtettem, hogy az ajtó be lehet zárva. Menjetek. Oké, okay, benn vannak, és akkor most be is zárom az ajtót. Így. És megpróbáljuk először megkérni, aztán nem én azt, akkor nem. Finomkodunk, mert éhes. Kimegy az ajtó, most komolyan, hát most zártam be. Hihetetlen. Én próbálkozom, látjátok, hogy próbálkozom úgy kérni a vért, hogy ne legyenek dühösek a többiek, de egyszerűen nem. Nemet mondott? Nemet mondott! Na jó, akkor nem finomkodunk most már. Nem finomkodunk, finomkodás ideje lejárt. Menjél oda befele, de gyorsan. Menj oda befele, mind a kettő. Viszontlátás. Most akkor egy jó nőt fog belőled inni, mert... ne, de... Hát ezt nem hiszem el. Gyere ide vissza! Gyere vissza! Oda vissza! Oda! Nem igaz, hogy miért kell folyton lelépni. Becsukjuk az ajtót. Oké. Okay. Meg ne próbálja még egyszer lelépni, mert nem tudom, mit csinálok veled. Jó. Babesnek szüksége van a vérre. Az első alkalommal. Azt nem tudom, hogy most így is összevesznek el. Mindjárt kiderül. Most egyelőre zöldben vannak. Na, Bébsz most már jól lakott. Ki is dölt itt Penny. És hát jelenleg nem vesztek össze, de lehet, hogy majd a felébred, akkor össze fognak veszni. Dracula jelenleg... miért beteg? Komolyan? Beteg. Tehát egy vámpírunk van, aki beteg. Van egy beteg vámpírunk, nagyszerű, igen. És June pedig éhes van megint. Ez véget nem érő harc, én úgy érzem. Folyamatosan éhes valamelyik. Na jól van, viszont ennek a résznek itt is ennél vége, és akkor várom a döntéseteket a kérdéssel kapcsolatban, hogy legyen egy új szím, egy férfi szím, vagy akkor mikor adjuk hozzá a háztartáshoz. Remélem, hogy tetszett nektek ez a rész, igen, akkor dobjatok egy lájkot. Ha szeretitek, amit csináljuk, akkor ne felejtsetek el feliratkozni, és legközelebb találkozunk. Sziasztok!